Sziasztok! Ha te is utálod a nyűgös reggeleket, de mégis folyton a szundi gombot nyomkodod, akkor figyelj! Minden nap felkelte egy új kezdet. Ne feledd, a siker nem arról szól, hogy sosem hibázunk, hanem arról, hogy minden esés után felállunk. Gondolj a legsikeresebb emberekre, akiket csodálsz. Nem kivételesnek születtek. Megvívták a saját harcaikat, kétségeik és félelmeik voltak, de kitartottak. Szóval amikor úgy érzed feladnád, vegyél egy mély levegőt, és emlékeztesd magad, miért is kezdted el. Minden egyes lépés előre, bármilyen kicsi is, közelebb visz a céljaidhoz. Vedd körül magad pozitív emberekkel. Keresd olyanokat, akik felemelnek és inspirálnak. Olvasd könyveket, nézz videókat, hallgass podcastokat, amelyek táplálják a szenvedélyedet és a motivációdat. És ami a legfontosabb, légy kedves magadhoz. Ünnepeld a fejlődésedet, bármilyen aprónak is tűnik. Egy úton vagy, és minden út tele van csúcsokkal és völgyekkel. Szóval ne add fel, álmodj tovább, és higgy magadban. Megvan benned az erő. Minden egyes nap egy lehetőség, hogy jobbá válj. Soha ne add fel, ragyog, mert a világnak szüksége van a fényedre.